amikor a kisfiam 2 éves volt, akkor megkérdezte, hogy mit ünneplünk karácsonykor. És mondtam neki, hogy Jézus születését. És erre azt válaszolta, hogy akkor yes, tojta. Édes. Régebben, mikor gyerek voltam, én voltam a Mária a Betlehemesben, de aztán később, mikor elfordultam Istentől, akkor volt olyan karácsony, amikor egy kocsmában töltöttem a karácsonyt szerelmi bánatban. Tehát egészen nagy a kontraszt a Mária és a Betlehemes és a kocsma között. Nagyon sok mai érzés, az egy transzgenerációs örökségünk, ami 2000 éven keresztül végig kísér minket. El kell döntenem, hogy a szokásaim fontosabbak, vagy Isten. Nekünk is meg kell újulni belülről ahhoz, hogy egy új információt, egy újdonságot, Isten új üzenetét, amit nekünk személy szerint ad, be tudjuk fogadni.